Sziasztok mindenkinek, és üdvözlök újra itt mindenkit a csatornámon. A mai videó egy smink videó lesz, és elég ritkán van mostanában, viszont hogyha valami változás történik velem, mondjuk a külsőmben, akkor általában szoktam csinálni egy ilyen update-et, egy ilyen frissítést az új külsőhöz való sminkhez, mert például egy hajszínváltásnál nem ugyanazokat a sminkeket használom, mint amit előtte, úgyhogy igen, láthatjátok, le lett vágva a hajam, és be lett színezve. Feketének tűnik, de egyébként barna. Hát most ilyen, újra elkezdem növeszteni, és akkor arra gondoltam, hogy a hétvégén amúgy is lesz ballagása a gyerkőcnek, és akkor ehhez fogunk egy ilyen nagyon-nagyon természetes sminket készíteni, mert hogy nemrégében voltam és vettem magamnak sminkeket, illetve ajándékba is kaptam arcápolási termékeket, és akkor úgy gondoltam, hogy ezt egy ilyen csokorba összefoglalom. Ez volt a hosszú bevezető. Legelőször is a Cosibellával ugye már hónapok óta, sőt már lassan évek óta együttműködésben állunk. Legutóbbi bevásárlós videómban küldtek nekem 2 ilyen skintrás terméket tesztelésre, és nekem annyi a feladatom, hogy elmondjam, hogy milyenek. Amit tudni kell, hogy én ezt kereken 11 napja tesztelem, de mielőtt elmondom a véleményemet, illetve azt, hogy miket tudnak ezek a termékek, aki nem ismerni, a Cosibella egy lengyel cég. A videó alatti leírásban megtaláljátok majd az ő elérhetőségüket, tehát nem csak arcápolás van, hanem sminkektől kezdve hajápolás, rengeteg minden van. Most pedig van egy olyan akciójuk, elvileg amikor én ezt a videót felveszem, hogy ha 15 000 forint fölött vásároltok, és legalább egy COSRX terméket tartalmaz a vásárlásotok, akkor mindössze 50 forintért kaptok egy peptid szérumot, aminek eredeti ára 9000 forint, úgyhogy érdemes megnézni ezt a videó alatti leírásban. Ezek a linkek affiliate linkek, amik azt jelentik, hogy én ezután jutalékot kapok, hogyha itt vásároltok, úgyhogy ezt nagyon-nagyon szépen köszönöm. Akkor most csapjunk bele a krémekbe. Mind a 2 a Skintra márkától van, amiket kaptam tesztelésre, ezek lengyel márkák, és a Cosibella tulajdonában van. Én nagyon-nagyon szeretem a Cosibella termékeit, nem azért, mert szponzoráltak, hanem mert tényleg szerintem jó áron vannak, és hatalmas választékuk van, úgyhogy érdemes körbenézni a webshopon. Mind a 2 krémnek az a közös tulajdonsága, és szerintem a legfontosabb, hogy terhes nők és szoptató nők számára is biztonságos, úgyhogy nyugodtan használhatják. A legelső ez a Skintra Mr. Smoother, amit esténként kell használni, de nem minden este, hanem 2-3 naponta, szóval nagyjából én is olyan 3-szor használtam, eddig láthatjátok, hogy sok nem fogyott belőle. Olajos állagú, amit fel kell kenni az arcra és jól belemasszírozni, úgyhogy ezt este kell használni. Van benne 10% tejsav, hidratál, puhít, simít és kiegyenlíti a bőr tónusát. Segít a bőrnek a puhaságát helyreállítani. Ilyen, amit most, megmondom őszintén, nem fogok használni az arcomon, mert ugye ezt este kell, de azért itt megmutatom nektek a kész fejemen. Tehát ilyen nagyon kis sejmes simaságot csinál, és természetesen illatmentes, úgyhogy erről ennyit, de akkor jöjjön az én személyes kedvencem, ő pedig nem más, mint szintén a Skintra márkától, ez a kis regeneráló szérum, amit azért nagyon szeretek, mert nagyon könnyű adagolni, ez egy ilyen pumpás kivitel, és akkor most ezt ugye fel is fogom rakni az arcomra, mert kell neki legalább 10-15 perc, amíg beszívódik, és akkor erre fogunk majd sminkelni, ez lesz az alapunk, és nem csak arcra lehet használni, hanem például nyakra, dekoltázsra és kézre, és akkor itt mindjárt rá is térek erre az egész dologra, hogy nekem mi történt a kezemmel. Aki tudja, az tudja, hogy ekcémás a kezem már jó évek óta, és igazából használok rá mindenféle krémet, de mindig előjön, és nagyon csúnya, be van száradva, nem csak télen, de inkább főleg télen, nyára el szokott múlni, és azt vettem észre, hogy mióta ezt a krémet így rá szoktam kenni, mert ugye ezt nem csak arcra lehet. Például az intim terület hiperpigmentációjára is lehet használni, így nyár elején. Elég sok rétegű, na és azt vettem észre, hogy ez ilyen azonnal felszívja a kezem,
és nekem itt voltak berepedezve is, hogy egy pár napja mióta használom, már kevésbé látszik, úgyhogy ennek nagyon-nagyon örülök. Ráadásul illatmentes, hipoallergén, azaz minden bőrtípusra jó, este és reggel is lehet használni, úgyhogy én igen, reggel és este is szoktam használni, elég sokat elfogyasztottam már belőle, most nem látszik, mert fel van rázódva, de nagyjából így 10 nap alatt eddig tartok az üveggel. Ezt most felraktuk az arcomra, egy picit várunk, és akkor kezdhetjük a sminkelést. Például a könyökötökre is tudjátok rakni, hogyha itt ki van száradva, ilyen helyekre is, úgyhogy tényleg nagyon-nagyon szuper, nem is drága, úgyhogy én ajánlom, nézzétek meg a webshopon, és akkor most szerintem csapjunk bele a sminkelésbe, fel fogok rakni egy hajráfot, videó alatt megtaláltok mindent a termékekről, és kezdhetjük a sminkelést. Fogok használni egy fényvédőt, szintén a Skin Trash, ezt még jó pár hónapja kaptam, és azóta is ezt használom, ebbe 50 FPS van, és C-vitamin, és akkor kezdhetjük, hát most már azért jönnek a jó idők, úgyhogy lehet, hogy beszélgetni is fogok veletek egy kicsit, nem tudom még, hogy lesz. Hétvégén lesz a ballagás. Oké, és ezt hagyom egy kicsit beszívni, és aztán jövök vissza. Nyáron azért én se szoktam túlzásba vinni a sminkelést, de hogyha egy ilyen ballagásról van szó, vagy ilyesmiről, akkor biztos, hogy megadom a módját, de olyan anyukásan, tudjátok, nem olyan bulizósan. Vettem én magamnak egy ilyen Garnier BB krémet, aloe vera-ból. Na minden esetre nagyon-nagyon tetszik a csomagolása, mert olyan, mintha egy ilyen fából készült valamibe lenne. Nekem a médium árnyalat van, nagyon-nagyon kicsit szoktam felvinni, és akkor ezeket így eloszlatom az arcomon, majd szépen be fog szívódni. Kézzel szoktam felvinni, nekem így a kényelmesebb. Nem fogunk használni alapozót meg ilyesmit, mert szerintem ez bőven elég most. Nincsenek olyan nagy durva archibáim, sőt, tehát semmi pattanásom nincs meg ilyenek, meg oda amúgy is korrektort használnék. Úgyhogy ezt szépen felviszem. Hú, de kiszámíthatatlan az időjárás. Itt ülök az ablaknál, és egyik pillanatban süt a nap, másikban borús. Mostanában eléggé kapjuk ezeket a viharos dolgokat. Nemrégében egy szupercella vonult át Debrecen fölött. Hál' Istennek a mi kis falunkat nem érintette, de hatalmas károkat és jégesőt okozott. Reméljük hétvégén jó idő lesz a ballagásra, bár zárt téri lesz, mégis azért... Na, szeretnénk utána egy bográcsot felrakni, úgyhogy picit úgy tűnik, hogy sötétebb, mint az én bőröm, de egyébként nem. Meg majd még úgy is fogunk egy kicsi korrektort használni, úgyhogy meg lesz a kontraszt. Most ilyen klasszikusok vannak ebbe a sminkbe, tehát most Maybelline Fit Me 10-es, amit kezdetén is használtam, éppen, hogy csak 3 kis pöttyöt fogok rakni, szépen beleütögetem, akkor egy picit kivilágosítom itt a szemem környékét. Lehet, hogy nem is fogok én itt beszélgetni, sok videóval készülök mostanában. Hát amikor ti ezt nézitek, már láttátok a Miketettemet meg a nagybevásárlóst, hát azt már régen látta mindenki, illetve egy napi vlogot, hát veszek föl március óta, de még nem értem a végére, mert ez egy ilyen másabb fajta napi vlog lesz. Ugyanis olyan felvételek lesznek benne, amiket nem feltétlen nektek vettem föl, sőt, hanem ilyen home videók. Úgyhogy a telefonomról az elmúlt hónapokból, amit itthonra vettem föl, azokból fogok szemezgetni, és egy témaköré fogom építeni, egy komoly témaköré, amit már sokan kérdeztek, és nem egy jó téma lesz, de hál' Istennek, mindegy, nem mondok semmit, majd meglátjátok, viszont ezt szerintem majd csak június vége körül láthatjátok, illetve készülnek a szokásos Miketettem bevásárlós videók. Filmezni mostanában nem nagyon szoktam, mert áprilisban nem néztem filmet. Itt a jó idő, a fene se akar bent ülni, ha éppen nem esik az eső. Jó, ez így megtörtént, és akkor most jön egy másik újdonság, ez pedig a Rival Loves Me-nek a púdere. Kompakt púder 4-es homokszín. Hát ugye én egy ilyen kreol bőrű lány vagyok, úgyhogy nekem kellenek ezek a sötétebb színek, és akkor igazából ez csak annyi lesz, hogy a szemem környékére egy ilyen laposabb ecsettel fogom felvinni. Tehát ez majdnem olyan, mint egy no make-up. Adtunk egy nagyon szép kis egyszerű alapot. A többi részre pedig egy nagy ecsettel fogom
fixálni. Olyan sokat nem akarok rávinni, mert nem akarok ilyen nagyon mat hatást. Szeretem, hogyha egy kicsit olyan csillogós az arcom, és majd highlighterezni is fogunk, mert mostanában nagyon rákaptam. Valahogy a nyárral nekem úgy összefügg, de télen úgy nem tudom elképzelni magamat. Jó? Egyébként nagyjából ez a smink, amit most láttok, egy ilyen 10 perc alatt szokott elkészülni reggel, hogyha nyilván gyorsabban csinálom, és nem beszélek csocskos algokot. Egy egyszerű labellót fogok használni, ez egy színezett balzsa rá a számra, aminek annyira minimális színe van, na kisüt a nap, így, és majd később fogunk szájceruzázni. Szemöldökünk egy picit ilyen bonyolultabb dolog lesz, mert hogy van nekem egy ilyen Rimmel Wanderlust ilyen tintás dolgom, ami egy ilyen tusos szerű, hát nagyon szárazra megszáradó szemöldökformázó, de én ezzel nem szeretem használni, hanem ugye van nekem egy ilyen kifogyott rimmeles dolgom, és erre a kis ecsetre szoktam rávinni, erre a fésűs ecsetre ebből a kis tintából, és akkor kitöltöm a hiányzó részeket a szemöldökömnél, és akkor ez az ilyen szőrös hatása az megmarad a szemöldökömnek, tehát ez a szálas hatás, úgyhogy mostanában ezt szoktam csinálni. És akkor lejött róla, megint rárakok egy kicsit, nem tudom, most ez úgy annyira megtetszett, és akkor fogom, és ide behúzom a festéket, eldolgozom, meg a másik oldalt is. Ugye nekem szemöldök tetoválásom van, 2,5 éve csináltattam, már azért eléggé ki van kopva, de most nem szeretném megújítatni. Catrice The Dusty Matte paletta, az ujjammal szintén ezt a világos színt felveszem, és szépen bele ütögetem egy ilyen nagyon minimálisat, tényleg szinte alig látszódik, így. Aztán fogok használni egy kis Revolution, már alig van benne, highlightert, egy kis ecsettel ide fogom felvinni, egy minimális kis csíkocska. Ezt a Rival Loves Me bronzosító palettát fogom használni, és csak így beleütögetem. Pirosítót nem fogok használni, és ebből is tényleg csak egy nagyon kis minimálisat viszek föl. És akkor, ha akarjuk még cifrázni, jöhet egy kis barna szemhéj púder, de szerintem én most nem fogom. Helyette fogok használni egy kis Essence I Love Extreme spirált, ami annyira nem tetszik nekem, mert iszonyatosan brutál nagy feje van, a hagyományos feje, mondjuk az a nincs gond, mert azt jobban szeretem, de hogy nagyon-nagyon nagy. Ezzel fogok tényleg egy kis szempillát varázsolni magamnak. Ezzel el is készültünk, és akkor még a számon van egy kis utómunka, ami mindösszesen annyi lesz, hogy egy picit egy szájceruzával itt körbe fogom egy minimálisan kontúrozni. Látszik, hogy ez már bőven használva volt. És készen vagyunk. Ilyenkor meg szoktam nézni, hogy nem-e még nagyon fényes valahol az arcom. Kicsit hátrébb jövök, és akkor azt még gyorsan lepulderezem. Tehát itt még azt azért láttam, hogy eléggé fényes. Meg itt. Ezt még lefixálom, meg itt a T-vonalban, az A részen. És szerintem készen vagyunk. Ja, és mutatom, hogy az, amit kinyomtam a BB krémből, a felét vittem föl, szóval borzasztóan el lehet jól osztani. Na és akkor most már nincs is más, mint hogy a hajammal csináljak valamit. Ugye tegnap voltam fodrásznál, tegnap vágattam le, reggelre úgy keltem fel, hogy az égnek állt, úgyhogy egy picit így le kéne lapítani, mert elaludtam a hajamat. Ezt most szerintem így fül mögé rakom, ez pedig fültakarós lesz. És akkor így lesz, hát itt el van nyomódva egy kicsit, így jó lesz. Hát itt is vagyok, elkészültem. Amit látok a tükörben, hogy nagyon-nagyon egyszerű. Tényleg semmilyen szín nincs a szememen, semmilyen nagy fedés, csak egy ilyen nagyon-nagyon általános 10 perc alatt elkészíthető. Használtuk ugye a Skin Trash termékeket, amik főleg ugye, hát egy terméket használunk most, ezt a ceramidos krémet, ami azért segítette azt, hogy a smink is azért jobban álljon rajtunk, ja, meg ugye a fényvédőnket is, amit nagyon-nagyon szeretek, és hát ugye a jó alapra könnyebb dolgozni is, úgyhogy a sminkünket így készítettük el most egy kicsit hát nem minimalizmus, hanem ez a tényleg ez a no make-up smink. Nekem nagyon-nagyon tetszik, nagyon egyszerű, nem érzem azt, hogy üres az arcom, de az sem, hogy úristen, nagyon ki vagyok festve, hanem olyan tényleg egyszerű, természetes. Úgyhogy ennyi lett volna már ez a videó, szerintem ehhez a hajhoz passzol, de ha akarunk még, akkor egy kicsit játszhatunk a színekkel, belevihetünk egy kis narancsot, egy kis földszínt,
de most nincs kedvem. Most megmaradok így önmagam, úgyhogy találkozunk egy következő videóban. Legyen szép napotok, ha tetszett, dobjatok egy lájkot, ha nem tettétek, még iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!